Na, sziasztok, én Meszek Sütvék egy a videóval, és itt van velem Alex. Sziasztok! És most OP Skype-zni fogunk, ami annyit akar, hogy hát ilyen szettünk van, védelem, tisztöltetlenség 100, és ennél jobb szettek is vannak, meg van mentő, rúd, meg ilyenek, és ha leesel, akkor a spamra dob a cuccod, de ahhoz nem kell pedig mentő, de mentő csak azért van, hogy megment hogyha megölnek téged itt a szerveren, akkor ugye Nem is megmarad. mentő, hanem fanbot. Igen. És Ennek hala van, vagy mi ez? Krumpli? Olló? Az olló? Mi most nem fogunk használni ugye mentőudat, hogy ne kelljen sírniuk úgymond a játékosoknak, hogy jaj, mi most csalunk, meg hogy segítek. Nálam csak egy van amúgy. Szegény srác. Meghal. Nálam sem ennyi nincs. Meghalok! Ja, én is meghalok! Juhu! Ne ültögessél már, te kis köcsög. Jesus! Nem láttam, hogy ki vagy. Ki vagy, azt Megvan. mondja. De komolyan, annyi olyan sokkal vannak és nekem És úgy van per potion is, szóval azzal is Ájjaj. lehet stackelni a potit. Meg lehet, hogy lesz per stackelni, meg a settedet tudod Nem látok stackelni. semmit, azt Én sem. elvágod. Muszáj volt ide bejönnünk? Ez olyan, mint régen az Extreme Craft Funcrafton. Amit még én Meg fog halni csináltam. a legendás! Meg fog halni a legendás! Hol van? Itt ez is meg fog halni. Jézus Isten. Anyám, nem látok Itt van semmit. keve is. esküszöm. Tappancs is elkoptam. itt van, nagyon sokan itt vannak. Miért ollót használnak, hogyha a kard az élesség, vagy a kard az plusz 38? Nem tudom. Bocs. Baszki, anya, megöltem a gigantot. Azt én is most tudom éppen. Gyerünk, fiam, amúgy ha szeretnétek még ilyet, akkor dobjatok egy lájkot, és gyertek fel ti is a Ja. szerverre, hogy minél többen játszunk a Nálam szerveren. úgy se volt olyan Skype PvP. Megöltem valakit, Csabát. Ja. Nagyon gyorsan kopik, és amúgy még nincs rapairal, szóval még annyival Itt felül vannak különlegesebb. free táblák minden. Aha, ott van felül az összes free tábla. Oh. Igen, itt feljöttök amúgy itt, ahol most éppen PvP-zünk, és itt van minden cucc. Mert a kezdő tudok izé. fel. Gyere föl! Ott vagyhatsz, kisköcsög. Na jó. Oh. Szevasz! Viszont ezek nem védenek annyira meg, mi? El fogok kopni, Jesus. persze! El fogok kopni. Én már koptam kétszer. Meghaltam. Kaptam pénzt, amiért meghaltál. Na jó, gyerekek. Amúgy itt Giant és legendással tudtok lehívni ilyen fanbotot, ami megmenti az életeteket. Igen. Meg van elrejtve ládába is, tehát úgy is lehet találni. Használhatok 3 mentőudat? Egy fanbotot? Használj. Fanbotot, te. Mert én úgyis Úgy csak a bénán videó vagyok. kedvéért használjuk. Én úgyis béna vagyok, szóval... Na, Én is ilyen meghalok. Ifja Fidi van? Kell még nekem, még egy legendás lehívok, szerintem az jó lesz. Baszki, M2, mindegy, úgyse íjazok. Amúgy mi ha leesünk, mi perspawnolunk, ugyanis ugye a tulajokat valamiért nem dobja vissza a szerver, ha leesik. Szegény hiba. Igen. Meg speedport, nem, azt nem tudom melyik kitben van, de meg fog halni már egyből. De Én már megmentettem egy gyereket, mert ölték a legendás meg a Giant. Mi nem akarnak Belül halni, van nincs rajtam erő azért. speedporti? Nem, azt írják, hogy nem dobja vissza, hogyha leesnek. Hops. Alex, mondtam, hogy valami gond van, nem dob vissza, akkor jól mondtam. Lol. Jó, ezt megoldjuk majd videó után rögtön. Ennek mentőrügye volt ennek a Azt írja, Giantnak. hogy nyifnyaf nem igaz. Nyifnyaf nem igaz. Várjál. Ó, rólam el van nevezve egy erőpont. Aha, a másik meg a speed meg az enyém. Jó, akkor videó God. után megoldjuk. Elveg nem igaz. Lökjetek ki, úgy van. Na, hogy ne esetek le, ez a lényeg. De a videó után meg lesz oldva mindenképp. Leteszteljük Jaj. aztán. Jaj, téged ütlek valamiért. Vagy inkább Meg ütöm téged azt a szoktak. Mr. Maestro-t, vagy Meister, faszom tudja Én milyen meg neve, de ezt. legendás kis Mivel srác. üt amúgy? Szerintem ollóval, az élesség 20-as az olló. De nekem élesség 25-ös kardom van, nem? Ja. Elkapott. Meg is halt. Én is meghaltam. Én is ugye meghalok. Ne, túl... Ó, megöltem, jó. Mindjárt már csak a Csaba van vissza, amúgy és kicsaptunk Igazából én, hogy elég mindenkit. Skype PvP-zek, azt mondom, hogy ez jó Skype PvP, attól függ. Szóval ez szerintem nagyon jó lett igazából. Mert én Ez nem az. nagyon szeretem a Skype PvP-ket, de hogy ez tényleg nagyon jó. Én maradtam.
Jövök vissza, ne féljél. Meg fog ölni az Expedidence. Jó, van még 2 mentő. Egy mentőm van, egyetlen egy mentőm van. Jó, meghaltam. Jó, most ha kimegyek és lelöknek. Akkor annyi volt. Annyi volt. Meg hogyha leesek akkor, vagy ha megölnek akkor is annyi volt. Na, vissza is jöttünk. Csak vágás volt. Jax. Jaj, bakker. Jaj, majdnem mellé ugrottam a legelső. Miért mesteremcés map? Nem mesteremcés map, csak a spawn az, de amúgy a mesteremcén is én építettem. Ja, amúgy nem, de nem baj. Ja, azt is én építettem. Jó, azt tényleg én építettem. Na, de amúgy a spawnon kívül minden mást építettünk. Tehát most a spawn az nem azért, mert jó spawn attól függetlenül, be kell van egy mesteremcés, ez egy jó dolga van egy spawnjuk, ami jó. Ennyi. Ez nem hackkel amúgy egy kicsikét, szóval annyira lekritel engem. Melyik? Aha, ez hackelt, hogy hívták? Big Minecraft K. Az előbb is csalt. Kérem szépen OP-val ütött, amikor ette. A per temp IP-ban, kibannol 2 órára IP-re. Rólam 4-et koptattak, úgyhogy nem tudom miért, hogy minek izél a gyerek. Legendás. Kap 3-at, mert azért mégis. Legendás védelm 80-as gyerekek, tehát azért érezni a törődést. Ne bántsál már te... Lelök! Mindegy, van mentőrudam. Na most megölöm. És ilyen, én mindig mentőrudnak hívom. Mindegy, a fánbotokat ne rakjátok külön helyekre, úgymond. Szóval igen, mert akkor elveszi egy csomó oldalról, ez sajnos ilyen plugin hiba. Az legyek, hogy egy inventory slotba legyen az összes. Ezt já. Megölöm, jaj, nekem esett a giant. Ó, gyerünk. Nem töltődik vissza a HP-t. Menekült. Jézus, milyen izéje van. Lelökött a gyerek, hát ezt elviszem el. Fly. Azt mondja fly. Lehívok még egy legendás. Itt uganok lefele, milyen fly. Én is lehívom, jaj. Felvettettek kis kocsog. Még egyszer meghalunk, aztán lehet, hogy lesz egy előre. Ja. Teszek egy Infinity-t, mert elfelejtettem beletenni a kitbe. Azt hittem, hogy felvész az Infinity-t, mondom, mi van? De már elfelejtettem Infinity-t tenni az i-ba. Most már mindegy. Tappancs feladta az életét. Jól tette. Na jó, menjünk. Ja, itt az Ala. Szia Ala. Amúgy párval faluval játszóban tudtok jönni, és akkor gyors kivetitek a free cuccokat, amik ott vannak, aztán meg van oldva. Ez igazán hajnalban jó, amikor senki nincs fent. Ja. Bocs? Meg amúgy mondom, el van rejtve Mentrud ládába is, szóval hogyha mondjátok, hogy csak rangosnak van Mentrudja, ez igaz, de én is mindig Mentrudnak hívom. Nem baj. Szóval el van rejtve játékosoknak is, tehát ők is meg tudják találni, hogy szeretnék. Se hacker, rárántott a másik emberre. Na jó, bannolt ki, mondom ki, itt Marki valaki, Marki rajd. Biztos salt? Hát figyelj, ütött engem krumplival, oda megy valaki hozzám mellé, és egyből megüti azt is, az nem csalás? Azért csak nem cségó reflex. Nem tudom. Írom izébe, hogy nézzék meg. Helpop, XK, nézd, nem mindegy. Mondta, hogy hacker. Ember, figyelj, az mi már, hogy ne IP-re bannolgassanak, mert akkor ott játszik, na jó, menjünk vissza a falura, én meg elmenekültem közben. Jó, még egyszer tényleg, de nem, már lehet hosszú lesz a videó, nem tudom mennyinél tartunk. 9 perc. Akkor szerintem mennyi lesz, nem akarok megint ilyen 15 perceseket, mert csak egy bemutató volt, hogy gyertek föl, és ha szeretnétek még, akkor lesz ilyen. Na, úgyhogy egyébként most ennyi lett volna ez a videó, köszönöm szépen a figyelmet, ha szeretnétek még, akkor dobjatok egy lájkot és IP a leírásba, és itt volt velem Alex. Sziasztok! És hát akkor, sziasztok!